A világ szép kecskebéka. Hol volt, hol nem volt. Nem éppen a világ végén, csak a falu túlsó szélén. Se nem tenger, se nem tó. Volt egy kacsaúsztató. Öreg fűzfa állt a partján. Ez alatt üldögélt egy fiatal kecskebéka. Nézegette magát a vízben. Istenem, de szép is vagyok. Szép lapos a fejem. Két gurgula szemem. A szám majd, hogy körüléri a fejemet. Fürgelábaimmal ugrok, mint a bolha. Énekemért irigyel a fülemüle. A nap égi útja vége felé járván piros arcát füröztötte a kacsaúsztatóban. A kecskebéka átkiáltott neki. Jó estét, jó estét! Akarsz-e a feleségem lenni? Körülnézett a nap, de nem látott senkit a közelben. Mondd meg, ki vagy, mi a neved? Mert én senkit sem látok. A kecskebéka kidüllesztette a mellét. Nem látod? Én vagyok a világ szép kecskebéka. Szép lapos a fejem, két gurgul a szemem. A szám majd, hogy körül nem éri a fejemet. Fürgelábaimmal ugrok, mint a bolha, szép énekemért irigyel a fülemüle. Házasodni akarok, és téged választottalak feleségül. Ha te vagy az a világ szép kecskebéka, és valóban úgy ugrasz, mint a bolha, tanítsd meg ugrani az én kisöcsémet is. Ha megteszed nekem, szívesen leszek a feleséged. Örömest, felelte a kecskebéka. Küld el hozzám holnap reggel a kisöcsédet, délig megtanítom, estére meg is tarthatjuk a lakodalmat. Jól van, bólintott a nap, és lehúnyt a fényes szemét. Sötétség borult a világra. Nagy Isten, jó reggelt! Te vagy az a világ szép kecskebéka? Én vagyok, hát te ki vagy és mit cipelsz a hátadon? Én vagyok a nap kisöccse, s hátamon a házam. Ha igazából olyan jó ugró vagy, engem is taníts meg ugrani. Meg is tanítalak, de tedd le elébb a hátadról a házadat. Azt már nem. Még ellopják a tolvajok. Éjjel-nappal a hátamon hordom. Megcsóvált a fejét a kecskebéka. Kicsit nehezen fog így menni a tanulás, no, de azért megpróbáljuk. Azzal leugrott a kőről. A csiga nagy üggyel bajjal felmászott a kőre. De amikor ugrásra került a sor, nagyot huppant a földön. Alig tudott feltápászkodni. Minden kezdet nehéz, bátorította őt a híres nevezetes tanítómester. Próbáld meg még egyszer! De bizony hiába próbálta. Nem ment semmire a tudományban. Lassan véget ért a nap, s a csiga belefáradt a tanulásba. Nem értesz a tanításhoz, mondta elégedetlenül, és elballagott házastul, még köszönni is elfelejtett. Közben a nap is aludni tért, semmi se lett a lakodalomból. A kecskebéka ismét kiült a fűzfa alá, és rákezdett szomorú nótájára. Istenem, de szép vagyok, és még sincsen feleségem. A hold éppen akkor emelkedett ki a nádas mögül, fehér arcát fürdette a víztükrében. Meglátta őt a kecskebéka, s így kiáltott neki. Jó estét, akarsz-e a feleségem lenni? A hold körüljáratta tekintetét a tájon. Mondd meg, ki vagy, mi a neved? Mert én nem látok senkit, csak a hangodat hallom. Én vagyok a világ szép kecskebéka. Házasodni akarok, és téged választottalak feleségül. Ha te vagy az a világ szép kecskebéka, és valóban olyan szépen tudsz énekelni, tanítsd meg az én hugaimat is. Ha sikerül, szívesen leszek a feleséged. Szíves örömest! Télig megtanítom a hugaidat énekelni, estére megtarthatjuk a lakodalmat. Jól van, bólintott a holdvilág mosolyogva, és elindult a csillagos égország útján, ezüst fénybe borítva a világot. Az égi világosságban a halak mind kijöttek, s némán sütkéreztek holdnényjük fényében. Holnap reggel elkezdhetjük a tanulást. A világszép énektanár kiült a kőre, és rázendített egy vígnótára. A halak tátott szájjal figyelték az énekmestert. A nóta végén így szólt hozzájuk a híres énekes. Most már láthatjátok, hogyan kell énekelni. Csináljátok szépen utánam. A halak kitátották a szájukat. Tátogattak, erőlködtek, de hang nem jött ki a torkukon. Jobban figyeljetek, intette őket a kecskebéka, és a változatosság kedvéért rázendített most egy szomorú nótára. Hiába volt a mester igyekezete, a tanítványok beleuntak a tanulásba. Mikor tanítójuk végül egy gyász indulóba kezdett, a halak sorjában lebuktak a víz alá. Szegény kecskebéka egyedül maradt az éjszakában. Istenem, de szép is vagyok, gondolta nagybúsan, és még sincsen feleségem. Elhatározta hát, hogy véget vet búbánatos életének. Ekkor megszólalt egy hang az ágak közül. Ki vagy te, szép hangú énekes? És mitől van szívedben ennyi szomorúság? Szépséges béka lány ült a fűzfa ágon. Szép lapos a feje, két gurgul a szeme, és a szája kis híja, hogy körül nem éri a fejét. Én vagyok a világ szép kecskebéka. Hát te ki vagy ott a lombok között, és mit varrogatsz? Árva kecskebéka vagyok. Papucsokat varrogatok. Kinek varrod? Mint a zöld fű, szép az arcod. Neked varrom. Ó, te szépség, gyönyörűség.
Eljössz hozzám feleségül? Hogy ne mennék, drága párom. Erre várok egész nyáron. Több szó nem is esett köztük. Még az este lagzit ültek. Szitakötők hegedültek, tücsök volt a cimbalmos, szúnyog a klarinétos, dongó darázs a nagybőgős. De a nász nép sem hiányzott. Libacombot vacsorázott, hajnalig ropták a táncot. Virradatkor hazamentek, tollas ágyba heveredtek. Az ifjú pár hol lakott? Nem egész a világ végén, csak a falu túlsó szélén. Hol a fűzfa zöld levele kecskebékával van tele, az ifjú pár ott lakott, ott varták a papucsot, rengeteg sok papucsot. Azóta a lagzi óta egyre szól a békanóta, hol vékonyan, hol vastagon. Minden este hallgatom. Vége.